élete, világ olyan szép, de az enyém nem volt a soha még. Magyar vagyok, akit a bal sors régen tép. Elmesélem a sok szenvedést, és megérted miért. Miért vagy depi? Leteznék a WC-n, de gyenge a wifi, így nem tudok. Instagramon minden filterrel egy loser vagyok. Dubajba utaznék el, de csak a Balatonig jutok. Miért vagy depi? Magyaroknak szurkolnék a VB-n, de sosem tudok. Nyugi Trisztán, értem a problémád. Yeah. A megoldás egyszerű, mint gondolnád. Yeah. Ahelyett, hogy sírsz, mint egy kislány. Yeah. Csináld, amit mondok, és gond nem lesz már. Figyelj rám! Ne legyél depi. Behoztam az asztali gépet, a nettel nem lesz gondod. Ne legyél depi. Ne aggódj, ha ronda vagy, erre van a Photoshop. Ne legyél depi. Dubaj itt van Pest mellett, nem is kell sokat utaznod. A te életedben már nem jutunk ki, ezt el kell fogadnod. Ó, király, nagyon sokat segítettél már, de van még egy problémám. Egy kicsit a fogam is fáj. Megoldom, Béla! Adjál neki, adjál neki.